Igaz? Nehogy véletlenül. Lakjuk a vízöntőt, dalra, táncra, maskarára, legyünk készen hamarjába. Kiszadták a farsan koszert, hamvazóra látod rosszát. Mulassunk hát húshagyóig, míg a farsangot ki nem űzik. Szép napot kívánok mindenkinek! Minden megjelentet szeretettel üdvözlök az idei, 7. osztályosok által szervezett farsangon. Külön üdvözlöm Illés Attilát, Miske község polgármesterét, dr. Sertőző Csaba jegyző urat, Illés Attilánék Ravintézmény vezető asszony. Ezen kívül szeretettel üdvözlöm minden meghívott vendégünket, támogatóinkat, a szülőket, nagyszülőket, hozzátartozókat és a jelenlévő érdeklődőket. A farsang évenként ismétlődő, rövidebb, hosszabb ideig tartó időszak, amelyet évszázadok óta az evés, ivás, lakodalmak, disznótorok, maskarás felvonulások jellemeznek. A farsang időszak a vízkereszttel kezdődik, és a húsvét vasárnapot megelőző 40 napos bőjt kezdetével zárul. A farsang lehet hosszú vagy rövid időtartamú, attól függ, hogy mikorra esik húsvét vasárnap. A szokások és hiedelmek többsége, és így a maskarás alakoskodások is a vígasság utolsó napjaira, farsang vasárnapra, farsang hétfőre, húshagyó kedre, az úgynevezett farsang farkára összpontosulnak. Ebben az időben a mezőgazdasági munkák szüneteltek, ez volt a szórakozás legfőbb ideje. A hamvazó szerdát követő napon, az egynapos bőjt után a bőjtöt felfüggesztik, hogy a farsangi maradékot elfogyasztassák. Ennek a napnak zabáló, torkos vagy topzódó csütörtök a neve. Ezekhez a napokhoz a karácsonyi ünnepkör után a leggazdagabb jeles napi szokáshagyomány kapcsolódik. A farsangi alaposkodás magyarországi jellemzője, hogy olyan ünnepi időszak, amelyben a hétköznapi élettől eltérő dolgok történhetnek, felbomolhat a szokásos rend. Ahogy ilyenkor mondani szokták, a feje tetejére állt a világ. A hosszú bőjtre való felkészülésnek megfelelően ebben az időszakban az evés-ivás, a mulatozás szinte kötelező. A táncmulatságok mellett különböző játékokat, vetélkedőket rendeztek, de ilyenkor volt a legtöbb lakodalom is a falvakban. Aki pedig pártában maradt, azt ebben az időszakban különösen durva vénráncsúfolókkal gúnyolták. Világszerte, így a magyar nyelvterületen is a farsangban alkalmazott különféle jelmezek, maszkok felöltésére, és az ezekben való kókázásokra. A farsang időszaka a táncmulatságok lehető ideje volt, a falvakban a várok többsége a kocsmákban, vagy bérel házakban zajlott. Minden társadalmi réteg megrendezte ilyenkor a maga bányát, a szervezők általában a legények voltak. A batyusbálókra az ételt a lányok, az italt pedig a fiúk vitték, a zenészeket pedig a bálozók közösen fizették ki. Fontos szerepük volt ezeknek a táncos mulatságoknak a párválasztásban. A lányok ilyenkor bokrétát adtak a kiszemelt legénynek, aki ha tetszett neki a lány, kitűzte a kis csokrot a kalapjára. Rendezvényünk első fellépői a jelmezes, alsós tagozatos gyermekeink lesznek. Ezek ötletességét, kivitelezését
egy háromtagú zsűri értékeli, melynek tagjai Illés Attila tagintézmény vezető asszony, dr. Serfőző Csaba jegyző úr és Czár Ignácné. A fellépésekhez, műsorunkhoz és a bálhoz a zenét Czár Milán volt tanulónk szolgáltatja. Most pedig kérem tekintsék meg jelmezeseinket. Egyes sorszámmal egy farsangi fánkot látunk, tele lekvárral, biztos nagyon finom. Kis méhecske következik, kettessen. Egy vámpír a hatos rajtszámba. És itt a gyönyörű tarka hőlégballon. Nyolcassal egy kabukkos óra. Egy gyönyörű mennyasszony, 9-essel. Tízes a poli. Dobókocka, 11-es. Filom Eper, 12-es, Feri, tél végén el is felvett. Picike Pókember, 13-as. És itt a postásunk, Csucsu. Következő ismét egy vámpír, 15-össel. Egy piros orrú bóc. Gombán ülő törpe. Egy pili lánya, 18-as. Ügyvédnő. Itt egy mágus a következő 20-as.
katona úgy látszik a gázkamrából. Unikorn is 22-esen. Tini Ninja teknőcök közül Donatello. Batman 24-es. Egy néger kislány. Gyümölcs felfújt és zöldség felfújt. Sebészorvos. Jó nagy fecskendővel, biztos, ami biztos. Csontváz, 28-as. Finom csemege kukorica. Következik iskolánk igazgatónénie. Másikban, hogy nem ott tettem, mert 30-as.
Budapest illetve. Oh,
műsorszám, 6. osztályosok adják elő. Műsorunk címe: Minden jó, a vége jó. Yeah.
csodálatos nap, la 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 la. Ez egy csodálatos nap, la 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 la. Ez egy csodálatos nap, la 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 la. Ez egy csodálatos nap, la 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 la. Osztály, száj, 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 száj. Vagy ha nem megy, akkor húz, húz, húz. Ide belünk fel, állj, állj, fel, fel, fel. És ha azt tanulja, állj fel, oh, oh, oh. Aztán hop, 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 hop. Hogyha kérdőt tartja, húz, húz, húz. Vagy a kocsma fújtja, csak szám, csak szám, csak szám. Én tudna fiatal, de csak ma. Ez egy csodálatos nap. Jó estét kívánok! Ez itt a Csillag születik 2013. Szeretettel köszöntöm Önöket és a szereplőket. Immár ez a 8. évad. Engedjék meg, hogy bemutassam a zsűrit. Nem a szavak embere, de mindig jó kedve van, Oroszlán Emma. Kritikában nem ismer határ, Buzsér Patrik. Most következik Szőke Pálkó. Yeah.
Most halljuk a sűrű véleményét. Ákon, mi volt ez az ugrabugrálás? Mintha egy bakecske ugrált volna a színpadon. És a két lány élete táncmentesen sokkal jobb lenne. Hogy lehet ilyen angol tudással eljönni egy ilyen műsorban?
Az Isten óvjon meg minket ilyenektől. Most pedig az est fénypontja következik, az IMC-jén. Miske község önkormányzata. Szauter Zoltán.
Miske is sporthorgász egyesület. 100 forintos volt Miske. Pálló Zsolt, Cár János, Dr. Kiskának, Korostyának, Hajós kis vidéket a felépzőtözet, Tóth Elvén, Szafi Kocma, Ránit Kárpé, Miskei ALC sportkör, Borsi Imre Kecem, Szabó Károly, Szlovák Nemzetiségi Önkormányzat, Benzinkút Miske, Katona Zsolt, Margit Csaba, Markó Barmol, Bortecs Mix, Tászké, Hányit Péter, Hányit Péterné Éva, Cárné Schulz Ülde, Schulz Diana, Tóth Csaba, Kárkonyi Szabolcs, Illés Sándor, Benedek Sándor, Csatai Dóra, Halonkerámia, Tászné, Magyar Posta Kapcsa, Freestyle Studio, Reksa Szabina, Krisztina Fehér nevű volt, Horgász volt, Szalai Gábor, Szilágyi Gábor, Bizsutéka Kalocsa, Korona Ékszer volt, Kalocsa, Makkegészség, Kalocsa, Irracska, Vilda, Posztodányi, Kaffé, Dúcs, Dajcs, Kft. Jakab János Kalak, Szalontai Cukrászné, MKB Bank, Iroda, Német Nemzetiségi Önkormányzat. Afrazó Kft. Függöny volt Kalocsa, Kovács Ágnes, Edith Fotó, Javica Húsból, Seki Pékség, Korsós és Társa Kft. Sőn Virág volt, Hányik János, Vegyes volt, Tóth Józsefné, Euróflóra BT, Rózsa Völgyi Sándorné, Budai Ferenc, Hippo Pool Kft. És Crazy Pool Kft. Pandúr Istvánné, Glavapik Milán, Mácsai István, Beke Tamás, Szejc Jánosné, Tóth Katalin, Pandúr Gábor, Kremat Kft. Protip Kft. Dolgozói Miske, Györfi Kft. Barta, Balatonkönyvesbolt, Belvárosi Nyomda, Bényei Ákos, Boromissza Szabolcs, Borkéka, Dávid Üzletház, Gazdakör Miske, Györkei Krisztián Bútorasztalos, Haramvilág Cukrászda, Drogsics Gábor, Játékbolt Kalocsa, Kanalas János, Karamelsütőipari Kft., Malik Klára, Markóné Füle Mária, Megahertz Kalocsa, Méhész és Edénybolt, Porcelánfestő Kft., Otta Ferenc, Demetei Ferenc, OTP Bank Hajós, Vicai Optika, Klub 54-51 Vigadóétterem, Kalocsa Gold Tours utazási iroda, Szilágyi Gábor, Bátyai Savanyító Kft., Kalocsa Uszoda, Drágszél Község Önkormányzata, Miske Drágszél Rozmarin Hagyományőrző Egyesület. Természetesen azoknak is jó szívvel köszönjük a támogatásokat, akik név nélkül segítettek bennünket. Most pedig fogadják szeretettel a 7. osztályosok nyitótáncát, melyet betanított Fricska Katalin tanárnő.
Katalin tanárnőnek a táncba és egyéb területen nyújtott segítségét. Asszonyt, hogy értékelje a fölvonuló jelmezeseket és az osztályok előadásait.
Hát kedves gyerekek, nagyon örült a zsűri, de úgy gondolom nem csak a zsűri, hanem mindenki, aki eljött megtisztelni ezt az ünnepséget, hogy ilyen sokan fölöltöztetek jelmezbe. 33 jelmezes volt, és ennek nagyon örültünk. Én szeretném megköszönni a szülőknek is, nagyszülőknek, a pedagógusoknak, hogy ilyen sok gyereket lelkesítettek arra, hogy öltözzenek föl, és én úgy láttam, hogy ezek a gyerekek tehát mindent megtettek, jól érezték magukat, és megmondom őszintén, nekünk zsűrinek nem is volt olyan egyszerű dönteni, mert nagyon sok jó és ötletes jelmez volt. De mindig a jók között van jobb. Aki ma felöltözött, mindenki győztes. Mert mindenki fog jutalmat kapni, de a legjobbak között is van mindig legjobb. Én a harmadik helyezettel szeretném kezdeni. Harmadik helyezett lett a néger kislány. És én azért szeretném megmutatni ezt a néger kislányt, mert néger kislány. Gratulálunk! Második helyezést ért el a páva. És azért szeretnénk bemutatni, ő volt a páva. Okay.
aki nem kapott ajándék, legyen szíves, jöjjön ide, és a Zsuzsa néni ad nektek csokoládét, üdítőt. Ilyen kevés. Tehát aki nem ért el helyezést, az legyen szíves, jöjjön ki, gratulálok.